ami elsőre eszembe jutott erről a projektről, ennek a projektnek a kapcsán. Jelenleg a művészetben nem tudjuk, hogy hol vagyunk, vagy hogy mit csinálunk, és ez már egy elég jó ideje így is. Mindegy, hogy ki milyen különböző elméletekben hisz, de az egész a modernizmussal, a klasszikus modernséggel kezdődött. Második ipari forradalom, a urbanizáció után a művészet már nem elégítette ki az embernek az új modern igényét, és meg akarták modernizálni a művészetet. A részben, nagyon nagy részben, nem teljesen egészben, de nagyon nagy részben az volt a célja, a veleje, hogy megpróbálták minél inkább eltávolítani, elhatárolni a természettől és a természetességtől a művészetet egy egészen másik, új, modern irányba, ami jobban összhangban volt a modern embernek a modern életével. Akkor most ebbe egy kicsit bele rondított az avantgárd, de az ott akkor annyira talán nem is lehetett érezhető, bár én nem éltem akkor. A következő nagy, viszonylag egységes korszak, amiről tudunk egy umbrella term, egy gyűjtőfogalmat beszélni, ez ugye a posztmodern. A modernizmusnak ez a tulajdonsága, hogy most már mindent lehet, és nem csak mindent lehet, de mindent szabad, az már nem volt. Akkor megpróbáltak kísérletezni anyaggal, technikával, médiummal, új műfajokkal. Valójában, most hát ezt is vissza lehetne vezetni arra, hogy az utolsó avantgárd mozgalom, a szürrealizmus az most véget érte, vagy nem ért véget, mert igazából ez dönti el sok elméletben, hogy akkor most a jelen korban, a hiperkortársban valójában miben élünk, hogy ez most a posztmodernnek a maradéka, vagy ez transz-avantgárd, vagy az avantgárd az véget ért, és ez a neo-avantgárd, és hogy mi volt közötte, ez mind olyan kérdés, amiben nem egyezik meg a nagyvilág. Én úgy érzem, hogy most már érezzük az előszelét egy olyan tendenciának, ami korszakalkotó lesz, ami meghatározza majd az új, nagy, globális, univerzális, egyetemes irányzatot, az új érát a művészetben, és ezt fogjuk ökoizmusnak vagy ökoártnak nevezni, vagyis hát már most is így nevezzük, csak jelenleg még nem ezt alkalmazzuk az egészre, de mindegy, hogy kivel beszélek, szakmabeliekkel, tehát elsősorban alkotókkal, nem pedig kutatókkal, művészettörténészekkel, művészeti filozófusokkal, művészetelméletkutatókkal, hanem elsősorban alkotókkal, és azon belül is legelső sorban, és itt szeretném kiemelni, hogy honnan örvénylik kifelé, és ez nem is egy jó szó, hanem mint a pókháló, hogy honnan lövel kifelé ez az új irányzat, ami pedig az iparművészetek, a kraftosok, ők voltak, akik elindították ezt az egészet, az ökoizmust. Mindegy, hogy milyen alkotóval, kortárs alkotóval beszélek, mindenki egyetért, hogy erre halad a művészet, erre megy a művészet, vagy aki nem ért egyet, az még nem érti, de majd előbb-utóbb úgyis megtapasztalja. És ez egyszerre egy kényszer és egy választás is, mert más nem fogunk tudni megengedni magunknak. Ennek a projektnek is, hogy visszakanyarítsam, hát van egy ilyen érdekes dualizmusa. Én úgy éltem meg, hogy ez a projekt, ez a kiállítás, ez a konferencia, amiben az egész kiteljesedett, ez valójában ennek a tendenciának, ennek a folyamatnak egy azon pillanatban az eszköze és a bizonyítéka is. Az, hogy megvalósult ez a projekt, ez a kiállítás, ez a konferencia, az bizonyítja azt, hogy a tendencia létezik, viszont egy eszköze is a tendenciának, a fejlődésnek, a változásnak, egy újabb ilyen epicentrum alakul ki, ami kifelé hullámzik és értő fülekre talál, ott egy újabb hullámvetés fog kezdődni, és ezáltal tovább terjeszti, tovább segíti ennek az egész mozgalomnak a beteljesülését. És ezért ennek azért volt egy bizonyos súlya része lenni ennek, és hát mit is mondhatnék ezek után. Én nagyon várom, hogy mikor fog valójában látszódni globális szinten és mindenki elméjében ennek a végkifejlete, aminek most egy kis része voltunk ennek a nagy láncreakciónak. Szóval köszönöm szépen!